Kivételes alkalom ez a mai nap, mert abban a megtiszteltetésben van részünk, hogy Indiából egy kivételes ember érkezett ide hozzánk. Mr. Ranjan, aki a kardiológiának a professzora, és azt gondolom, hogy el kell mondanom nektek egy háttérinformációt ezzel a mai előadással kapcsolatban, hiszen megszokhattátok már, hogy a világ más országaiból jönnek a DX-en szervezésében ide orvosok, professzorok, neves előadók, de ez a mai nap abban különleges, hogy Mr. Ranjan jelen pillanatban teljesen más ügyben egy európai körúton vesz részt, több város meglátogat, mint privát ember, és egy 40 fős orvoscsoporttal, egy indiai orvoscsoporttal együtt, és ő most a mi kedvünkért lemondott egy bécsi városnézésről, hiszen tegnap este Bécsbe szálltak meg, és az orvoscsoport ma Bécsben egy városnézésen vesz részt, és ehelyett ő azt választotta, hogy megossza velünk ezeket az információkat. Én azt gondolom, hogy ez, igen, valóban ez egy külön óriási tapsot megér neki, és ez is mutatja, hogy nyilvánvalóan a kardiológának a professzora is az elsődleges tevékenysége, de nem mellékesen ő egy DX-en gyémánt, és nagyon fontosnak érzi azt, hogy az egész világon megossza a tapasztalatait a DX-en termékeivel kapcsolatban. Úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel dr. Ranjant és magyar hangját, Rohály Esztert. Thank you. Jijit, few words. Lehet hallani? Yeah, please. Yes. Okay. Okay. You need the okay. Okay. So you regard? Jó reggelt. Thank you so much. That's all. More than that, I do not know. Friends, it is. Thank you very much for coming with a short notice. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek ide, bár ilyen rövid volt a határidő. You must be wondering. Bizonyára azon tűnődtetek, hogy how a cardiologist, so renowned cardiologist from India, could become a triple diamond of DXN. Bizonyára eltűnődtetek azon, hogy hogyan lehetséges az, hogy egy ilyen neves indiai kardiológus a DXN-nél háromszoros gyémánt. So don't you think there must be some reason for that? Nem gondoljátok azt, hogy ennek valami oka van? Yeah. There must be some reason, because you can see real business people doing networking. Ennek oka van, mert tudjátok, tulajdonképpen valódi üzletemberek foglalkoznak a networkinggel. Doctors coming into networking and recommending DXN products, you must have seen. Láttatok már orvosokat, akik a DXN-ben kezdtek el dolgozni. But you must not have seen a doctor of his caliber coming into DXN and building the real network for last 10 years, 12 years time. De bizonyára nem találkoztatok még olyan orvossal, aki olyan kaliberű, mint ő, mert 10-12 éve a DXN-ben networkinggel is foglalkozik, tehát hálózatépítéssel. He is a qualified physician. Ő egy gyakorlatilag végzett házi orvos, a diplomával rendelkező orvos. For 38 years. 38 years he has been 38 éve praktizál már. Out of which 25 years he has been practicing cardiology. 25 éve ebből kardiológiával foglalkozik. Teaching in the medical college about cardiology. Orvostanhallgatókat is oktat kardiológiából. He is a consultant of various hospitals in India. India számos kórházában
konzultánsként is dolgozik. He has published more than 50 journals in various publications, medical publications. Több mint 50 cikke jelent meg számos orvostudományi szaklapban. A visiting professor of famous Mayo Clinic, USA. Egy nagyon híres amerikai egyetemen vizitáló orvosként, tehát hogy vendégoktatóként is dolgozik. Consultant of 3 former presidents of India. 3 korábbi indiai miniszterelnöknek is volt az orvosa. Then how come he became a triple diamond of DXN? Hogyan lehetséges mégis, hogy ő a DXN-ben 3-szoros gyémánttá vált? You have any answer? Megvan a válasz? Tudják a választ? You do not know. It is nothing but Ganoderma. Semmi más. A válasznak a kulcsa maga a Ganoderma. When he saw the benefits of Ganoderma, amikor ő látta, megtapasztalta a Ganodermának a jótékony hatását, he has started not only using but really started propagating to everybody he knew. nem csak önmaga kezdte el használni a Ganodermát, hanem elkezdte mindenkinek, akit csak ismert, megismertetni a Ganoderma gyógyhatását. For your information, he has more than 1 million members in his downline. Csak egy apró adalék információ, több mint 1 millió ember tartozik az ő alsó vonalába. 1/10 of Hungarian population. A magyar lakosságnak az 1/10 ez a szám. Why don't you give a round of applause to him? Megtapsoljuk őt. Actually, we DXN did not invite him to come to Europe and give a presentation to you. Tulajdonképpen a DXN nem hívta őt meg Európába azért, hogy most nekünk beszéljen. One fine day he called me from India and told me, Jijit, I am going to Europe with 40 of my classmates, doctors from all over the world for European tour. Hanem egy napon telefonált nekem Indiából, felhívott, és azt mondta nekem, hogy 40 orvos kollégámmal egy európai körútra indulunk. And I would like to meet my DXN family members and share my experience wherever possible. És szeretnék találkozni azokkal a DXN-es családtagjaimmal velünk, hogy megoszthassam a tudásomat So I velük. told him which are the countries you are going, wherever we have offices, we could organize the meetings. Így azt mondtam neki, hogy bármelyik országba is megyünk, meg fogjuk szervezni a számodra, hogy előadást tudjál tartani. So rest you know. Ez történik most. So friends, it is a great opportunity for us to learn from a person so senior, so educated, wise, and has seen thousands of people getting benefit out of this product, and he's here to share his experience with all of us. Tehát számunkra is ez egy nagy lehetőség, hogy megismerjünk egy ilyen nagyszerű, tapasztalt, bölcs embert, akinek hatalmas nagy tudása van a Ganoderma használatával kapcsolatban. So give a round of applause and once again welcome Dr. Lim to address the guest. És még egyszer tapsoljuk meg, és fogadjuk nagy szeretettel Dr. Ranjan. Good morning. Jó reggelt! So it's a great feeling to see a lot of people here, my DXN family members. Nagyszerű érzés itt látni ennyi embert az én DXN-es családomból. So I bring greetings from India. Elhoztam Indiából az üdvözletemet önöknek. So as Mr. Jijit mentioned, Ahogyan Mr. Jijit is említette, 40 of our classmates we are touring Europe. 40 egykori egyetemi, orvosi egyetemi kollégámmal most egy körúton veszünk részt Európában. So I thought it will be a great opportunity to meet all of you and do some meetings. És azt gondoltam, hogy ez egy nagyszerű lehetőség, hogy valamennyi őtökkel találkozzam ma, és előadást tartsak. How long is the DXN in Hungary? Mióta van a DXN Magyarországon? For 4 years. 2 years? 4 4 years, okay. So I am in DXN for the past 13 years, from 2000.
Én 13 éve, 2000-ben csatlakoztam ugye a DXN-hez. I should say I'm lucky to be sponsored by Professor Vasupalaya and Dr. Ratna. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon nagy szerencsém van, hogy az én szponzorom, Mr. I think they were here last year. Professor Vasupalaya and Dr. Ratna, they were here last year. They are crown ambassadors. Aki koronás követ. And they are my very close family friends for the past 30 years. És egy nagyon-nagyon közeli családi barátom. So I came to know about Ganoderma and DXN through Professor Vasupalaya and Dr. Ratna. És ezen a professzoron keresztül ismertem meg a DXN-t és a Ganodermát. So whatever I am today in DXN as triple diamond, the credit goes to my sponsors. Tehát a szponzoromnak köszönhetem azt, hogy ma minden, amit ma elértem a DXN-ben, ez a szponzoromnak köszönhető. Great couple there. So in my profession also, being a cardiologist, I became a cardiologist looking at my father. És ugyanez igaz a foglalkozásomra is, ugye egy kardiológusként dolgozom, ezt az édesapámnak köszönhetem, rátekintettem végig. My father was a cardiologist. Az én édesapám is kardiológusként dolgozott. And when I was 6 years old, amikor 6 éves voltam, he went to Canada to get trained in cardiology. Az édesapám Kanadába utazott, és hogy ott tanult kardiológiát. So he came back to India in 1961. 1961-ben visszatért Indiába. And established the Department of Cardiology in one of the greatest hospitals in India, it is Government General Hospital in Chennai, in my city. Chennaiben, az ő városában létrehozta a kardiológiai So I got my cardiology degree from the department in which my father promoted, és Dr. Ranjan is a diplomáját ott szerezte abban az orvosi egyetemnek azon a karán, amit az édesapja hozott létre. For me, in my profession, my father was my mentor, my, he gave me the direction for me in my profession. Because I wanted to become a cardiologist looking at him. Az én hivatásom során is mindig az édesapám volt a modell, és mindig rátekintve végeztem a munkámat. And then in the medical school and graduated as a cardiologist in 1985. Nagyon keményen tanultam, és 1958-ban végeztem kardiológusként. And for the past 28 years, I am practicing cardiology. És kardiológiával foglalkozom a mai napig is. So day in and day out, I see heart patients. I do angiograms. I do angioplasties, and refer to my surgeons for heart surgery. Bypass surgery is so common today now. Végzek számos vizsgálatot, ugye szívvel kapcsolatos vizsgálatokat, szívműtéteket is. So it's very important that all of us should have health, especially a very healthy heart. Nagyon fontosnak tartom, hogy mindenki jó egészségnek örvendjen, és különösen a szívére vigyázzon. Heart disease kills a lot of people. A különféle szívbetegségek nagyon sok ember halálát okozzák. Young people who are less than 40 years. Különösen a fiatalokét. Világszinten is láthatjuk, hogy a 30 éves korosztály fiatalabbakat is érinthet a szívbetegség. 40 éveseknél fiatalabbakat is. So my thinking was that, every one of us should protect our heart and should have a healthy heart. Tehát azt gondolom, hogy mindenkinek nagyon oda kell figyelnie, hogy vigyázzon, tehát odafigyeljen a szívének az egészségére. So as I mentioned earlier, I'm extremely lucky to be sponsored in DXN by my mentor, Professor Vasupalaya and Dr. Ratna. Mint ahogyan már korábban is említettem, nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy a DXN-ben a
Vasapali professzor úr Professor Vaspalaya and Dr. Ratna. Okay. szponzorált engem. And that point of time I was very busy in my profession. I was teaching cardiology in one of the medical schools in the university. Abban And I was working 14 hours a day. Az életemnek ebben a szakaszában, amikor találkoztam a szponzorommal, nagyon-nagyon aktívan dolgoztam, 14 órákat dolgoztam. I understood that this Ganoderma is a very powerful herb. Megértettem, hogy a Ganoderma egy rendkívül hathatós, nagy hatású gyógynövény. And before DXN started in India, I used the product for a cancer patient, blood cancer patient. És mielőtt még Indiában használni kezdték volna, vagy elindult volna a DX-en, én már daganatos betegek esetén használtam, gyógyításában használtam a Ganodermát. She was a young lady, a school teacher, and she was suffering from blood cancer, monocytic leukemia. Egy fiatal doktornő esetében, aki ugye daganatos betegséggel küzdött, tehát leukémiája volt tulajdonképpen, az ő kezelésében használtam a Ganodermát. She was in the deathbed. Halálos she was bleeding all over, and she could not walk, she could not eat anything. Folyamatosan ugye vérzésekkel küzdött, nem tudott rendesen enni, gyakorlatilag a halálos ágyán and the doctors in the cancer hospital, they refused to treat her because they thought she will die because of the toxic effects of the drug, because she won't withstand the side effects of the drug, most of the anti-cancer drugs. Az a kórház, ahol kezelték ezt a hölgyet, ugye daganatos betegekkel foglalkoztak, és ők visszautasították, nem engedték, hogy attól tartottak, hogyha kezelik. So that's the point of time, you know. Akkor a toxinok negatív hatása lehetnek rá. Because she was not fit for any kind of allopathic treatment. Úgy látták, hogy semmiféle allopatikus kezelést nem tudna ő elviselni. And actually doctors told her that she will not survive more than 2 weeks. És azt mondták, hogy körülbelül, tehát nem adtak neki több mint 2 hetet, tehát 2 héten belül azt gondolták, hogy meg fog halni. So I also thought that maximum she would live for a month. Én is azt gondoltam, hogy maximum körülbelül 1 hónapig élhet még. But she accepted to take the Ganoderma, RG and GL. De mégis hozzálátott egy GLRG kúrához. And after 2 weeks, you know, she called her doctor, my classmate and my roommate in the medical college. He was his family doctor. 2 hét múlva mégis felhívta az egyik kezelőorvosát, aki nekem évfolyamtársam volt az orvosi egyetemen. And she told the doctor, you know, I am feeling better, my bleeding has come down, I am able to walk up to the washroom, I am able to take something. És beszámolt arról, hogy jobban érzi magát, a vérzése csökkent, és fel tud merkelni egyáltalán, hogy ki tudja menni a mosdóba. You know, teljesen meg how she can recover from the, such a, bad condition. És megdöbbentett minket is, hogy ebből a hihetetlen rossz állapotból elkezdett javulni az állapota. She went for the checkup to the same cancer hospital. Visszament egy kontrollvizsgálatra ugyanabba a kórházba, ahol a daganatos betegségek kezelték. And the doctors in the cancer hospital, they were also surprised how, her blood parameters were improved. És maguk az orvosok is meg voltak lepődve, hogy a vérképe mennyire javult. She continued taking RGGL. Továbbra is folytatta a GLRG kúrát. And at the end of 4 months, she was back to work. És 4 hónap múlva, 4. hónap végére ő már ismét munkába állhatott. So that incident only opened up my mind, and I started reading more about Ganoderma.
Ez az eset teljesen felnyitotta a szememet, és én is még intenzívebben utána olvastam a Ganodermának. And this incident took place about 10 months earlier than the DXN business was launched in India. That was in somewhere in 99 October, November, December. És ez az eset 10 hónappal korábban történt, de 10 hónapra rá a DXN Indiában megnyitotta az üzletét. And in 2000 April, that is April 10th, the DXN business started in India. 2000 április 10-én elindult a DXN Indiában is. Yeah. And that was the time Mr. Jijit joined DXN as a sales and training personnel. Ekkor csatlakozott a DXN-hez értékesítőként He was a young man, Mr. Jijit. 13 years back, joined DXN in Chennai, in the same city where I live. And he joined in the department as a sales and training person in 2000, in the year 2000. Tehát a 2000-es évben, 13 évvel ezelőtt csatlakozott a DXN-hez, mint egy ilyen eladási tréning. So I became a member. I sponsored few guys. Tehát én is csatlakoztam, tag lettem, és én is néhány embert szponzoráltam. Especially the doctor, my classmate and roommate, Dr. Tankaraj, that was the first person whom I sponsored. Többek között Dr. Tangaramot is, aki ugye évfolyamtársam volt, őt is szponzoráltam. Family physician. Családorvos. And he started, giving products to a lot of his patients. És he was a general practitioner. Ő egy általános orvos, tehát házi orvosként dolgozott, és nagyon sok betegének adott termékeket. So at that point of time, I didn't know much about the network marketing. Ebben az időben még nem tudtam túl sok mindent a hálózatépítésről. And I was busy with my profession, seeing a lot of patients, and my job used to be very sort of hectic. Ebben nagyon hektikus volt az életemnek ez a szakasza, inkább az orvosi munkámra koncentráltam, nagyon-nagyon sok betegem volt. And what I did was, this incident opened my mind, and then I gathered knowledge about this Ganoderma from all sources. De ez az eset, amit az előbb elmeséltem, felnyitotta a szememet, és arra ösztönzött, hogy minél több tudást szívjak magamba a Ganodermáról. And also, Dr. Clarence Stanislas, he is from Malaysia, a classmate of Dr. Ratna. They studied medicine together in India, and they were classmates, and he was the one who brought DXN to India. Dr. Lim sent Dr. Clarence to India. Tehát Dr. Lim küldte Indiába, és ők együtt vitték a DXN-t az előbb említett orvossal Indiába. Even though Dr. Clarence was an allopathic doctor, he had done a lot of research on Ganoderma, and he has written a book, Ganoderma lucidum. I don't know how many of you have read this book. Dr. Clarence egy allopata orvos, tehát ugye a nyugati orvoslásnak a híve, ő írt egy könyvet is a Ganodermáról. So I went through that book and a lot of literature, and I understood that this Ganoderma lucidum is a very, very powerful herb. Tehát elolvastam ezt a könyvet, és megértettem belőle, hogy a Ganoderma egy rendkívül erőteljes gyógyhatású gyógygomba. In allopathy, we use a lot of these herbs and medicines which are derived from herbs. Az alapot orvoslásban nagyon sok olyan anyagot használunk, amit ugye gyógynövényekből nyerünk ki. That is in modern medicine, the allopathic medicine, we use a lot of drugs which are basically derived from herbs and nature. Tehát az alopata nyugati orvoslásban nagyon sok olyan gyógyhatású anyagot használunk, amit ugye gyógynövényekből nyerünk ki. And almost 70% of the allopathic medications are what we use today are derived from herbs and nature. Tehát 70%-a a ma használt gyógyhatású anyagoknak tulajdonképpen gyógynövényekből származik. And in my specialty, cardiology, we use a drug which is called as digoxin for heart failure. That is the only drug used
for almost 300 years, right to this minute. That's the only drug available for heart failure. It is derived from Digitalis purpura, a flowering plant which is commonly called as foxglove. Digitalis, okay? Digitalis is a name of the drug which is used for heart failure. Digitalis. Digitarius a neve ennek a növé... So, Digitalis. Digitalis, yeah. Some of you may be taking for heart failure. Your doctor must have prescribed. Amit a szívszédülésre használnak, And szívmegállásra. like Digitalis, there are so many drugs, especially for the liver. We have a lot of herbs which, very powerful liver protector, and it can correct the liver dysfunction. És még emellett nagyon sok olyan gyógynövény van, ami a májnak tud segíteni, tehát helyreállítja a májnak a működését. And many of the anti-cancer drugs like vincristine, vinblastine, vinorelbine, paclitaxel, docetaxel, there are so many drugs which are derived from plant kingdom. És felsorolt most számos olyan anyagot, amit ugye a daganatos betegségek kezelésénél használnak, és where is it derived from? They are from multiple, very many herbs, Amit plants. szintén gyógynövényekből nyernek ki. So especially from the drug, vincristine, vinblastine, vinorelbine, it is derived from Vinca rosea. I don't know how much of you have seen Vinca rosea. Nem tudom, hogy ismeritek a Vinca roseát, Vinca rosea nevű gyógynövényt. These drugs are derived from the root of the Vinca rosea. Ez a Vinca rosea nevű gyógynövénynek a Otherwise it's gyökeréből called as the nyerik. periwinkle. Vinca rosa nevű I'm sure that you will gyógynövényből. find that the flowering plant here also. And it's a very common flowering plant, and we get three powerful anti-cancer drugs: vincristine, vinblastine, vinorelbine. Ez egy virágos növény, ami egy nagyon-nagyon erőteljes daganatellenes hatással rendelkezik. And these drugs are used for various types of cancers, lymphomas, lymphatic cancer, breast cancer, cervical cancers. Ezt limfoma, limfatikus daganatok esetén, melldaganat esetén használják ezt a gyógynövényből kinyert anyagot. So the active ingredients are alkaloids which have a powerful anti-cancer effect. Tehát ez egy alkaloid típusú anyagot tartalmaz, ami egy erőteljes daganatellenes hatással rendelkezik. So in 1999-2000, when I read about Ganoderma, I realized that Ganoderma is a very powerful herb with 400 ingredients, which is going to give lot of medicinal benefits to us. Tehát 1999 és 2000 környékén, amikor olvastam ezt a könyvet, rádöbbentem arra, hogy a Ganodermában közel 400 erőteljes hatású összetevő van. And in modern medicine, we use a lot of chemicals. A modern orvostudományban nagyon sok toxic chemicals olyan kemikáliát or használunk. inorganic compounds or chemicals which are very toxic, and you must realize that 70% of our allopathic medications are from herbs and from the plant kingdom. Tehát a modern orvostudományban nagyon sok olyan anyagot használunk, ami tulajdonképpen ugye káros hatású, ugye, és nagyon sok ember pontosan ezért fordul inkább a gyógynövények felé a gyógyulása érdekében. And today, Ganoderma lucidum is highly researched herb. We have about more than 7,500 research papers on Ganoderma. És manapság a Ganoderma lucidumot nagyon sokan kutatják, több mint 7,500. Több mint 7500 orvostudományi cikk jelent meg a témában. So you can find all those information, the research papers when you go to the internet or various websites, and especially PubMed. There's so much of information available,
Tehát az interneten, hogyha különösen a PubMed nevű oldalon nagyon-nagyon sok orvosi információt találunk, tehát lehet az interneten tájékozódni különböző kutatásokról a Ganodermával kapcsolatban. So when you consume Ganoderma on a daily basis, it protects your health. Tehát, hogyha naponta fogyasztod a Ganodermát, megőrzi az And the egészségedet. second benefit is, it can act as medicine in various disease processes. És gyakorlatilag számos betegség gyógyításának a folyamatában tud segíteni nekünk. So we should realize that, health is wealth, and health is the most precious asset that one can possess. Tehát rá kell, hogy ébredjünk, hogy az egészségünk jelenti ugye a jólétünket. So without health, having tons and tons of money, Egészség nélkül hiába van it's not going to hihetetlen give you anything, any pleasure. sok pénzünk, ez nem fog számunkra örömet okozni. So in DXN we talk about only health, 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 health. Tehát a DXN-ben beszéljünk az egészségről, az egészségről. And if you lose health, the health is gone, everything is gone. Tehát ha elveszítjük az egészségünket, az egészségünk odavész, akkor mindenünk. Any other wealth, you can regain back, you can get it back, you can buy with money, but health you cannot buy with money. Hogyha az anyagiakban vannak problémáink, azt vissza tudjuk szerezni, de az egészségünket nem tudjuk So visszavásárolni. it is also unfortunate that only 2% of the population they focus on health. Mégis sajnálattal láthatjuk, hogy a lakosságnak csupán a 2%, az emberek 2%-a This is according to foglalkozik az WHO. egészség. Only 2% of the people, we do things day in and day out to protect our health. Remaining 98%, they don't focus on health. They smoke, they drink. I see a lot of people smoking, youngsters. Sajnos az embereknek csupán a 2%-a foglalkozik naponta az egészségével, 98% nem. Ahogy körülnézünk a környezetünkben, és nagyon-nagyon sokan dohányoznak például. So 98% of the population, they insult health. They don't protect the health, rather they insult the health day in and day out. Sajnos a 98% az embereknek nem csak, hogy nem tesz semmit az egészsége érdekében, hanem még károsítja is kifejezetten az egészségét. That is why talking about health, you are not welcome. Talán ezért is van az, hogy amikor az egészségről beszélünk, akkor nem fogadnak olyan nagy örömmel minket. But in DXN, we all talk about health and we want to promote health. De a DXN-ben mi az egészségről szeretnénk beszélni, és az egészség fontosságát hirdetni. So defining health, WHO, World Health Organization, says that there are 4 pillars of health. A WHO, az egészségügyi világszervezet azt mondja, hogy magának az egészségnek 4 oszlopa van, 4 pilléren nyugszik. Physical health, mental health, social health and the spiritual health. A fizikális egészségünkkel, a mentális egészségünkkel, a szociális egészségünkkel és a lelki egészségünkkel. The spiritual health, comes to us only in the last later years of life, after 50, 60, when you are retired, you go for pilgrimage, then only, start thinking about the spiritual health. But basically, every person requires all these health, 4 pillars of health. Gyakran azt látjuk, hogy a lelki egészségünkkel csak 50-60 éves korunk környéken kezdünk el foglalkozni, ekkor van az, hogy az emberek elmennek akár zarándoklatra is, amikor már ugye nyugdíjba vonulnak, de nem korábban. And DXN can promote all the 4 pillars of health. De a DXN segítségével az egészségünknek mind a 4 pillérére figyelmet tudunk fordítani. So I'm going to substantiate that, how DXN can do it and how Ganoderma can do it. Most ezt meg fogjuk nézni részletesen, hogy hogyan tud segíteni nekünk ebben a DXN. So 2500 years back, the father of modern medicine, Hippocrates, said, let food be your medicine and medicine be your food. Krisztus előtt 460 környékén Hippokrates, a modern orvostudománynak az atya azt mondta, hogy a táplálékod legyen az orvosságod, a gyógyítód, a gyógyszered pedig legyen maga az ételed.
But today the problem in 21st century is, the food is not a medicine, it's becoming a poison. It's a poison. De Food is sajnos becoming a poison today. azt látjuk, hogy az ételünk sajnos már többé nem a gyógyszerünk, hanem kifejezetten a méreg az életünkben. So how the food can become a poison? Because we consume a lot of salt, sugar and fat. Hogyan So it becomes a poison. Hogyan lehetséges az, hogy az ételünk egyfajta méregként működik? You have a lot of other toxic substances, ingredients in the food which become poison. Nagyon sok The olyan pesticides and chemicals. Nagyon sok méreganyagot találhatunk az ételünkben, ugye a só, cukor, a zsiradékok, és ugye toxinokat is tartalmazhat. Even the water is contaminated with so much of toxins. So water becomes a poison. Sajnos a víz is nagyon gyakran különféle méreganyagokat tartalmazhat, tehát a víz is méregként működhet. So basically, whatever we eat today, whatever we drink today is toxic to our body. Sajnos, amit ma elfogyasztunk, amit megeszünk és megiszunk, az méreg is lehet a szervezetünk számára. And the unique, the property of Ganoderma is that it cannot become a poison. Nothing toxic in it, and it can only act as a medicine if you are going to take it daily. Tehát a Ganodermának pont ez az egyedülálló tulajdonsága, hogy ez soha nem válhat méreggé számunkra. Because the 400 ingredients present in Ganoderma, they are totally non-toxic, and they help the body and promote health. Tehát a Ganodermában található 400 összetevő anyag, ez soha nem válhat méreggé, hanem elősegítheti az egészségünk megőrzését. It has been known to us for more than 5,000 years, especially in traditional Chinese medicine. It's a very powerful herb. Mert több mint 5000 évvel ezelőtt a hagyományos kínai orvoslásban is leírták, hogy ez egy rendkívül erőteljes hatású gyógynövény. As I mentioned earlier, there are a lot of alkaloids present in Ganoderma which has got a lot of therapeutic benefits, that is the medicinal benefits. Nagyon-nagyon sok alkaloida található a Ganodermában, aminek ugye terápiás gyógyhatása van. So Ganoderma lucidum belongs to the family of Polyporoideae, that's a mushroom, and it called as a king of herbs. Tehát a Ganoderma a Polyporacea családba tartozik, tehát a gombáknak ebbe a családjába, és úgy is hívjuk, mint a gyógynövények királyát. So I'm not a research scientist on Ganoderma. I'm only a clinician, I'm a cardiologist, so with relevance to that, I will talk about Ganoderma, how Ganoderma can be beneficial to the human body and health. Ezt mondják a kutatók, a Ganoderma kutatói. Én azonban kardiológus vagyok, és hogy ebből a szempontból szeretném megvilágítani a Ganoderma gyógyhatását. The 400 ingredients of Ganoderma are classified under 5 major headings: triterpenes, ganoderic essence, polysaccharide, adenosine and organic germanium. A Ganodermában található 400 féle aktív összetevőt 5 csoportra oszthatjuk: a triterpének, a ganoderikus eszencia, a poliszacharidok, az adenozin és a szerves germánium. And they are all present in Ganoderma in micro quantities. Ezek mind mikro mennyiségben találhatóak a Ganodermában. So when you consume Ganoderma daily, your body concentration and the tissue concentration of Ganoderma slowly increases, and over a period of time you get the benefit of Ganoderma. Tehát amikor napi szinten fogyasztjuk, szép lassan a szöveteink, a sejtjeink mind megkapják, ezt feltöltődnek ezekkel az anyagokkal. Some of the important the medicinal effect of Ganoderma, let me summarize, that is the polysaccharide fractions, they have many medicinal benefits. And out of the polysaccharides, there is a group of compounds which is called as ganoderma, A, B and C. They reduce the blood sugar, so it's good for diabetic people. Itt most elsősorban a poliszacharidokról szeretnék beszélni. Ezeknek egy típusa a ganodelen A, B és C, aminek hipoglikémiás hatása van, tehát csökkenti a vércukorszintet. There's another compound which is called as a GA-beta-glucan. This is an anti-inflammatory. That means it can reduce the pain and swelling.
Van egy másik típusa is a poliszaharidoknak, a GA-beta-glukánok, ami ugye gyulladás ellenes hatással rendelkezik. Ez a különböző gyulladásokat, daganatokat képes lecsökkenteni. Another compound which is called as a beta-D-glucan, again it's a anti-tumor, that means anti-cancer and stimulates the immune system. Egy harmadik csoportja pedig a beta-D-glükán, aminek ugye tumorellenes hatása van, és stimulálja az immunrendszert. Another fraction, GZ, again an anti-tumor, that's an anti-tumor, anti-cancer. Egy másik ilyen komponens a GZ nevezetű, aminek szintén daganatellenes hatása van. Group of compounds which is called as ganoderic acids, they reduce the cholesterol, they inhibit the cholesterol formation in the body, so that your cholesterol level is controlled. A ganoderic sav egy másik ilyen összetevő csoport, ami ugye a koleszterin szint csökkentésében van jelentősége. Because high cholesterol levels, it can lead to heart attack. It's one of the major risk factor for heart disease, heart attack. So you need to keep your cholesterol level in the blood less than 115 mg/%. Ugye magas koleszterin szint az gyakorlatilag szívproblémák kialakulásához vezet. Can you repeat the last sentence? Cholesterol level has to be less than 150 mg/%. Egy átlag személy esetében 150 150 milligrams%. Milligram per percent, yeah. Milligram százalék szinten kell lennie a koleszterin szintnek. And many fractions of Ganoderma, oleic acid, ling 8, then you have cyclooctosulfur, they are all anti-allergic. És számos összetevője a Ganodermának allergia ellenes hatással is rendelkezik. Cyclooctosulfur. Például a cyclooctosulfur nevezetű anyag. Because allergy is a mechanism which can trigger a lot of diseases. Mert az allergén anyagok számos betegség kialakulását tudják elősegíteni, kiváltani. And the alkaloids present in Ganoderma, they are powerful heart tonic, cardiotonic. A Ganodermában lévő alkaloidoknak kardiotonikus, tehát a szívet erősítő hatása van. Ganoderma, they protect the liver. That's an anti-hepatotoxic. It can protect the liver from many kinds of toxins. A ganoderma nevezetű anyag, ami a Ganodermában van jelen, májvédő funkcióval rendelkezik, tehát képes megvédeni a májat. Especially we consume alcohol, which is highly toxic to the liver. Például amikor alkoholt fogyasztunk, ami a máj számára egy mérgező anyag. And ganoderma can protect the liver. It's an anti-hepatotoxic. Ganoderic acids fractions, they can reduce the blood pressure by this effect, ACE inhibiting effect, and they can reduce the blood pressure, antihypertensive. Tehát a ganoderma nevezetű anyaga a májunkat védi, míg a ganoderikus savnak egy ACEI hatása van, ami gyakorlatilag egy magas vérnyomás ellenes hatást okoz. And with the reference to my specialty, cardiology, we have a particular compound, a very powerful compound, adenosine, which is good for the heart. It improves the microcirculation, and it's a very powerful vasodilator. It dilates the blood vessels, increases the blood flow to many organs, especially the heart. And the adenosine also is a painkiller and muscle relaxant. Mm-hmm. So this is a very powerful compound present in Ganoderma, natural adenosine in Ganoderma. És most szeretnék még visszautalni az én szakterületemre, a kardiológiára. Az adenozinról szeretnék egy picit részletesebben beszélni, aminek gyakorlatilag rendkívül jelentős hatása van. Ugye egyrészt a vérlemezkéknek az összesűrűsödését meggátolja. Van egyfajta az érfalakat kitágító hatása, ugyanakkor az izmoknak a megnyugtatását, az izmok ellazulását is okozza. And
uridine and uracil, they are a group of compounds present in Ganoderma. They increase our immunity by increasing production of interferon, and they are also antiviral. És természetesen még megtalálható az uridin és az urazil nevű anyag, ami az interferon termelését segíti elő, és egy vírus ellenes hatása is van. And group of compounds which is called as glycoproteins, again they are anti-cancer. És található még egy glikoprotein nevezetű anyag is, anyagcsoport a Ganodermában, ami szintén a daganatos betegségek kialakulását gátolja meg. So, there are so many compounds, present in Ganoderma which have multiple effects. Tehát nagyon-nagyon sok olyan medicinal benefits. Nagyon sok olyan anyag található a Ganodermában, aminek egyszerre számos hatása van, tehát hogy nem csak egy dologra hat, hanem multifunkciós. And these are the newer compounds and have been isolated. D6, they help in the protein synthesis and especially in the nucleus formation. That's a nucleic acid metabolism, and they have also isolated an antibiotic, ganomycin A and B. A lot of research is going on today in many countries, and actually right now there are many clinical trials. So far there have not been any clinical trials. Now they are doing clinical trials using Ganoderma for many diseases, and especially in okay. És a Ganodermában még 2 csoportját szeretném a hatóanyagoknak meg kicsit részletesebben bemutatni. A D6 nevezett anyagot, ami a fehérje szintézisben és a nukleuszsavak, tehát az anyagcserében ennek a termelését segíti, illetve egy ganomicin A és B nevezetű anyagcsoportról beszélnék még, aminek ugye antibiotikus hatása van, és a klinikai kísérletekben is egyre több olyan klinikai kísérlet is születik, ahol a Ganoderma hatását vizsgálják. So actually the function of this, the effect of this, they are yet to study, and if you remember, one of the powerful antibiotics, injection penicillin, it's called as a queen of antibiotics, very powerful antibiotic, which day in and day out I prescribe for patients suffering from rheumatic fever. Very powerful antibiotic. It's derived from fungus. It was discovered by Sir Alexander Fleming, right? About 80 years back. Still that antibiotics is being used for prevention as well as treatment for rheumatic fever. Injection penicillin. You mean penicillin? Yeah, it is from a fungus, mushroom. Yeah. És itt a ganomicin A és B-vel is, tehát ez egy antibiotikum hatású anyag, ezzel is nagyon sok kísérlet született. Ugye az orvostudományban nagyon sok gyógygombát használnak, itt a penicillin nevű gombát említette példának, amit ugye Fleming fedezett fel. Tehát ő maga is nagyon sok gyógygombát használ a gyógyítás során. So, the 400 ingredients present in Ganoderma, very powerful. Tehát a Ganodermában lévő 400 féle hatóanyag rendkívül erőteljes hatású. So when you consume Ganoderma daily, then all these the ingredients, they help to protect our health as well as address many of the health problems, that is the diseases. Amikor napi szinten fogyasztjuk a Ganodermát, ezek az összetevők mind megtalálhatók benne, és hozzájárulnak ahhoz, hogy a napi szinten megőrizzük az egészségünket. So all these ingredients are not present in your daily food, right? In your whatever you take. You take spaghetti or your beef or rice. Indians, we like rice and wheat, and none of them of whatever the food that you are going to take daily, they lack all these ingredients. Maybe a few you may get it somewhere from the herbs or from the salads what you take, but here in Ganoderma you have so many powerful ingredients.
Tehát azokban az ételekben, amit naponta fogyasztunk, ezek az összetevők nem szerepelnek. Lehet, hogy marhahúst fogyasztunk, vagy éppen spagettit, de ezek az összetevők hiányoznak belőle. Lehet, hogy például a salátákkal beviszünk a szervezetünkbe egy kis tápanyagot, de tulajdonképpen a Ganodermában lévő anyagokat nem tudjuk bevinni. Why should you consume Ganoderma? Miért kellene nekünk Ganodermát fogyasztanunk? So being a member, being a DXN member, when you are promoting Ganoderma to your friends, your relatives, your brother, sister, he is going to definitely ask you, why should I consume Ganoderma? I will rather smoke, I will rather drink, but I will not consume Ganoderma. Megkérdezhetnek minket, hogy mi, mint DXN tagok, és erre kell válaszolnunk, hogy miért fogyasztanánk Ganodermát. Ugye barátaink, az ismerőseink megkérdezhetik, hogy miért kellene fogyasztanunk. Én inkább dohányzom, inkább alkoholt iszom, de miért kellene éppen Ganodermát fogyasztanom? So the answer is, protect your health. First of all, protect your health. A válasz erre nem más, mint hogy vigyázzál az egészségedre, védjed meg az egészségedet. So, health cannot be protected any other way. You can protect your money by putting it in a locker or a jewelry. You can put it in a locker and you are safe. But health, how can you do that? Can you, put it in a locker? Not possible. You have to protect your health. Every individual, his primary duty is to protect his health. Hogyan tudnánk az egészségünket megőrizni? A pénzünket megőrizhetjük, hogyha például elzárjuk valahova, de az egészségünkkel ezt nem tudjuk megtenni. Egészséges emberként vigyáznunk kell az egészségünkre. But unfortunately, 98% of the people, they do not think about it, they do not act on it. De sajnos az embereknek a 98%-a nem törődik ezzel, és nem tesz semmit, hogy megvédje az egészségét. When they become sick only, they start thinking about their health. Csak akkor kezdenek el gondolkodni, amikor betegek lesznek, akkor gondolnak az egészségükre. So when they become sick, they are not going to ask you, they are going to go to the doctor or the hospital. De amikor beteggé válik valaki, akkor nem téged fog megkérdezni, hanem megy az orvoshoz, vagy a kórházba egyenesen. So doctor will give you only medicine. És az orvosok gyógyszereket írnak fel. Admit and do, surgery or whatever. És különféle... He is not going to talk about health. És különféle operációknak küldenek, és nem az egészségedről fognak beszélni. So for me, DXN has given me an opportunity to talk about health. Számomra a DXN egy lehetőséget kíván, hogy az egészségről, az egészség megőrzéséről beszéljek az embereknek. So I can divide my lecture into two parts because since she's going to translate, it's going to take some time. I'm sure that you'll be able to spend some time with me and learn about this Ganoderma because it's going to take another couple of hours. We'll have a break in between and then we reassemble and we'll finish it off. Lesz majd lehetőség arra is, hogy kérdezzenek ezzel kapcsolatban, nem sokára lesz egy szünet is. Tehát So health is the most precious asset. That's the message. Tehát az üzenetem, az egészségünk a legbecsesebb So every DXN member tulajdonunk. is going to promote this. És a DXN segít ebben, hogy ezt az üzenetet átadjuk másoknak is. First of all, every DXN member should have the frame of mind to take care of his health. Tehát valamennyi DXN tagnak gondolnia kell arra, hogy megőrizzük az egészségünket, és ezt másoknak is My health is very important to me. Very, very important to me. At the age of 63, I'm 63. Én 63 éves vagyok, és ez rendkívül fontos számomra. Still I practice, I have my big practice, I work 6-8 hours a day. Still, I was working 14 hours a day, now I have reduced it. 6-8 hours a day I work and I have to be active and I have to be healthy, Korábban ugye 14 órákat dolgoztam naponta, és hogy rendkívül aktívnak kellett lennem. So my health is very, very important and I consume DXN products day in and day out. Tehát számomra az egészség egy rendkívül fontos kincs, ezért gyakorlatilag minden nap használom a DXN termékeket. So you are all, extremely lucky, or even I can say that you are blessed that you are in DXN.
Tehát rendkívül szerencsések vagyunk mi mindannyian. So Mondhatnám azt is, hogy a DXN egy hatalmas nagy áldás a számunkra. So use this opportunity to promote health to your family, your friends and people at large. Tehát használjuk ki az alkalmat, hogy az egészségmegőrzés fontosságáról beszéljünk a barátainknak, családjainknak és a tágabb környezetünknek. So how Ganoderma is going to protect the health? There are 4 basic, fundamental, powerful mechanisms by which Ganoderma can protect the health. Tehát nézzük meg, hogy a Ganoderma hogyan tudja megőrizni az egészségünket. Itt 4 mechanizmusról fogok beszélni. So in defining health, WHO said it's not the mere absence of disease. Tehát először is definiáljuk Not just the az absence of egészségünket, disease. az igazából nem csupán a betegségnek a hiánya. Because to most of the people, to whom you are going to promote DXN products, they will say, I'm healthy, why should I take it? Tehát a legtöbb ember, akinek a DXN termékeket meg fogjuk mutatni, azt fogja So mondani, health is something beyond the absence of health. Tehát ez az egészség az sokkal több, mint a betegségeknek a hiánya. So you have to be mentally healthy, physically healthy, mentally healthy, socially healthy and spiritually healthy. That's the definition of WHO. Tehát gyakorlatilag az egészségünk az azt jelenti, hogy fizikálisan, mentálisan, szociálisan, spirituálisan is egészségesek vagyunk. Right. So the first, the hurdle what you will face when you want to promote DXN products, you will hear people saying, I'm healthy, I'm healthy, why should I take DXN products? Tehát amikor megmutatjuk embereknek a DXN termékeket, azzal fogunk találkozni, hogy a legtöbb ember azt mondja, hogy én egészséges vagyok, miért kellene DXN termékeket használnom. But you need to tell them that, it's not just the mere absence of disease means that you are healthy. It's the level of, the nutrition. Today the concept is nutrition as medicine. The level of all the kind of nutrition what you get daily. Arról kellene ilyenkor az embereknek beszélnünk, hogy gyakorlatilag ugye a táplálkozásunkban nem tudunk bevinni annyi tápanyagot a szervezetünkbe. So all the food supplements given by the DXN are highly nutritive. So when there is good nutrition, that is translated into good health. Arról kellene beszélnünk, hogy a DXN-ben olyan tápanyagokat, olyan táplálékkiegészítőket kínálunk, ami tápanyagokban gazdag, ami segít az egészségünkért. With regard to Ganoderma, the 4 powerful effects are how it can protect the health is by antioxidant effect, immunomodulating effect, vasodilating effect and the detoxification effect. Tehát a Ganodermában tulajdonképpen 4 hatással találkozhatunk. Ugye van az antioxidáns hatása, van egy immunmoduláló hatása, van egy ilyen értágító hatása és egy méregtelenítő funkció is. So I'm not going to use too much of high the medical words. Right? Megpróbálom nem túlságosan belemenni az orvosi szaknyelvbe. Because it's easy for me to teach an MBBS student, those who are graduated in medicine, but people, who are not doctors, it's very difficult for me to teach. But anyhow, I'll keep it very simple, and so that you can understand. Tehát nem úgy fogok erről a témáról beszélni, mint hogyha orvos tanhallgatóknak tartanék előadást, hanem leegyszerűsítem, és úgy mondom, hogy megértsétek. My job is teaching people with master's degree, right? Now master's degree in medicine. That's a DM cardiology means 3 years of course after your master's degree in medicine, MD. So that level of the teaching I have to do, but I can't do this in this audience. So I will come very low down and try to sort of teach some medicine for you, right? But it's very simple, in very simple terms, right? Language. Amikor orvostanhallgatókat oktatok, akkor ők ugye már egy 5 éves képzésen túl vannak, már mesterszinten rendelkeznek, mesterdiplomával. De tehát, hogy a ti kedvetekért most sokkal egyszerűbben le fogom egyszerűsíteni a dolgokat, hogy mi is megértsük.
some of you must be familiar with these antioxidants, right? Biztosan ismerősen cseng az antioxidáns szó számotokra. When you buy, some products in the store, it will say, antioxidants added. Amikor bemegyünk egy boltba, nagyon gyakran találunk olyan árucikkekre, amire rá van írva, vagy antioxidáns There are hatású. also antioxidant pills. Vannak antioxidáns hatású kapszulák is. There are 7 types of antioxidants what we know, like vitamin A, vitamin E, vitamin C, selenium, like that, chromium, there are zinc, there are few antioxidants that we know. So don't bother about it. So Jó. that can be given as pills. Tehát 7 féle antioxidáns hatású anyag van, ugye a J-vitamintól kezdve szelénen keresztül itt számos anyagot felsorolt, azt mondta, hogy ezzel most ne foglalkozzunk. So what are these antioxidants? One of the hot subject today is in allopathy is free radicals and the antioxidants. De tulajdonképpen mik is az antioxidánsok? Itt a szabad gyokokon keresztül fogja megmutatni számunkra. So these free radicals are toxic compounds which are liberated in the body by the process of oxidation. A szabad gyökök akkor szabadulnak fel a szervezetünkben, amikor egy oxidációs folyamat zajlik. All of us require oxygen, right? Without oxygen can we live? Oxigén nélkül tudunk élni? What is so special about our earth, our planet? Mi a bolygónknak, a Földnek a különleges tulajdonsága? What is so special, madam? You can answer about our earth. There are 2 important things the earth has where the other planets they do not have. Két olyan dolog van, ami a többi bolygón nem rendelkezik. One is, the atmospheric oxygen. Az right? egyik az atmoszférában, a légkörben található oxigén. Both saturation and pressure. Ennek a telítettsége és a légnyomás. And none of the planets, in the solar system, they have that oxygen because all living are in human beings and the plants they require oxygen for oxidation process. A naprendszerünkben nincs még egy olyan bolygó, ami légkörrel rendelkezne, ahol oxigén található, mert valamennyi élő lénynek, növénynek, embernek szükségünk van oxigénre. The second, the important thing is, the water in liquid form. A másik fontos dolog az a víz, méghozzá folyékony halmazállapotban. So without water we cannot exist, right? Víz nélkül nem létezhetünk. So the fundamental, the chemical reaction what is happening in our body is the oxidation. So we require oxygen for that, and when there is an oxidation, there are a lot of toxic chemicals which are produced in the body to be eliminated from our food what we take. A testünkben az egyik legfontosabb folyamat, ami végbe megy, ez az oxidációs folyamat, és ennek során a testünkben lévő méreganyagokat ugye kiválasztjuk az oxigén segítségével. So when there is excessive production and accumulation of these free radicals, they are toxic to every cell, and this injury is called as oxidative injury or oxidative stress. Amikor nagyon túlságosan megnövekszik a szabad gyököknek a száma a testünkben, akkor ezt úgy is hívjuk, ezt a folyamatot, hogy ez egy oxidatív stressz szervezetünk számára. With the unhealthy food, high intake of sugars, refined carbohydrates and excessive fat consumption, you get higher amounts of free radicals produced in our body, which is toxic to every cell in the body. A sejtjeink számára rendkívül káros az, amikor túlságosan sok cukrot, zsíradékot, szénhidrátot viszünk be, és ugye ez oxidatív stresszt okoz a szervezetünkben. We have some natural antioxidant systems in our body which can deal with that toxic compounds, free radicals. A szervezetünknek van egy ilyen természetes folyamata, ami által a szabad gyökökkel eltávolítja a testünkből egy oxidatív folyamat által. And when we take our food, there are also natural antioxidants
present in our food. Amikor tápanyagot jutatunk a szervezetünkben, tulajdonképpen oxigént is viszünk be a szervezetünkbe. Which are good to the body, and we'll be able to eliminate these toxic free radicals from the body by consuming antioxidants. Ez rendkívül jótékony hatású a szervezetünk számára, hiszen ugye a szabadgyököket el tudjuk távolítani egy antioxidáns folyamat által. Normally the antioxidants are present in green vegetables, fruits. That is why we recommend taking lot of salads and fruits. Általában a zöldségekben és tehát a zöld színű zöldségekben és a gyümölcsökben található nagyon sok antioxidáns anyag, ezért javasolják, hogy nagyon sok gyümölcsöt, zöldséget fogyasszunk. Any colored vegetables and fruits, they have high antioxidant value and effect. Minden ugye, színes zöldségben, gyümölcsben nagyon sok antioxidáns hatású anyag található. And especially when we talk about antioxidants, we always know that green tea is a good antioxidant, right? Green tea. Például a zöld teáról tudjuk, hogy egy erőteljes hatású antioxidáns anyag. And this antioxidant effect is measured in terms of ORAC, oxygen radical absorbent capacity, and the powerful antioxidant is ginseng, known to the medical world, ginseng. I hope that all of you know about the ginseng, right? It's the Siberian ginseng and the Korean ginseng. They get it from the powder of the root of ginseng, and it's a very powerful antioxidant. Az antioxidáns hatást van egy ilyen tényező, amit így mérnek is, és a ginzengről tudjuk például, hogy ez egy nagyon erőteljes antioxidáns hatású anyag. A ginzeng nevű növénynek a gyökeréből nyerik. So when you talk about the antioxidant power, in the vegetables normally around 200 units or 400 units or 600 units. Tehát általában 200-300-400 egységnyi antioxidáns anyag található meg ezekben a gyógynövényekben. Green tea, the antioxidant value is around 1200. A zöld teában 1300 egységnyi antioxidáns anyag található. The ORAC value is 5000. A ginzengben 5000 egységnyi antioxidáns található. Whereas the antioxidant value, the ORAC value of Ganoderma lucidum is somewhere around 23,000. It's a very powerful antioxidant. Viszont ha megnézzük a Ganoderma lucidumot, 23,000 egységnyi antioxidáns very powerful antioxidant. Tehát látjuk, hogy egy rendkívül hatékony, erőteljes antioxidáns hatással rendelkezik. Antioxidant power is due to the presence of organic germanium, high amounts of concentration of organic germanium which is present in GL, Ganocilium, GL. És ezt a hatást nem másnak köszönheti, mint a GL-ben is lévő szerves germániumnak, tehát a GL-ben. So, when you consume Ganoderma, especially GL, you are going to get the high antioxidant effect, and that is going to eliminate all these toxic free radicals and prevent the oxidation of cholesterol into toxic cholesterol, that is a low density lipoprotein, and also protect the blood vessels. Tehát amikor a GL-t fogyasztjuk, akkor ezt az antioxidáns hatásnak lehetünk a tanúi, és can you repeat the last part? It is going to protect the blood vessels. Tehát ezáltal az érfalainkat is meg tudjuk védeni. Because the bad cholesterol, the oxidized cholesterol gets deposited in the blood vessels, and the blood vessels will get blocked. You get stroke, you get heart attack, other vascular diseases. Mert hogy a rossz koleszterinnek köszönhetően az érfalaink elzáródnak, lerakodások következhetnek be, és a szívinfarktust is okozhatnak, számos szívproblémát. So the toxic cholesterol is the LDL cholesterol, oxidized LDL cholesterol, low density lipoprotein. Tehát a rossz koleszterol, az LDL koleszterol.
So, when you take Ganoderma, you are going to eliminate all those free radicals, very, very harmful, the chemical compounds. Tehát amikor Ganodermát fogyasztunk, akkor ezeket a káros összetevőket el tudjuk távolítani általa a testünkből. So, high free radical production in the body, that means it is very harmful. It can lead to a lot of vascular diseases, including heart attack. And it can also promote the aging process. Amikor túlságosan magas a testünkben ezeknek a szabad gyököknek a száma, akkor ezek számos problémát okozhatnak, például ugye az öregedést is elősegíthetik, illetve egyéb más betegségeket is. You must remember, the simple understanding is aging leads to disease. Azt kell megértenünk egyszerűen, hogy maga az öregedés, tehát a szöveteinknek, testünk öregedés az betegségekhez vezet. So as you age, you get into disease process. Tehát ahogyan öregszünk, ugye a betegségek folyamatában is előre tudunk haladni. And free radicals, high production of free radicals associated with premature aging, premature disease and premature death. A szabad gyököknek a magas száma hozzávezet ahhoz, hogy idő előtt öregedjünk, idő előtt kialakuljanak különféle betegségeink, So when you és végső soron meghalljunk. When you take Ganoderma, you are going to eliminate the free radicals. That means you are postponing the aging process and postponing the disease. Amikor Ganodermát fogyasztunk, ez azt is jelenti, hogy ezáltal kitoljuk az öregedésnek a folyamatát és a betegségek kialakulásának a folyamatát. How many years can a man live, human beings live? Can any one of them answer? Hány éves korig élnek az emberek általában, férfiak? How many years can a man live, human being live? Meddig élhetünk ember? Tehát hány éves korig élnek ezek? Mennyi? 140. 140. So my knowledge is genetically, we are designed to live for. God has created and put the genes in us, and we can live up to 120 years. Genetikailag úgy vagyunk. 120. 120 years. 140 okay. years. Tehát genetikailag úgy vagyunk kódolva, Jóisten úgy teremtett minket, hogy 140 éves korunkig élhetünk. So I think recently, a person with 116 years died recently, about few weeks back. 116. 160 éves korunkig. A person died at the age of 116 recently. Nemrégen halt meg egy ember 160 éves korában. 116. 116. 116 éves korában. Yeah. So 120. 116. So can't we live healthy for 80 years? My thinking is, can't we live for 80 years healthy? Tudunk 80 éves korunkig érni? What is the average age here in Hungary? Mennyi év az átlag életkor Magyarországon? Old age. Mennyi? 70 plus, 75 plus, 80 plus. Mennyi Magyarországon mennyi? 60? 60. For men it's 68. 68? The average. Okay. I think 68 is little low because in India we are catching up. We are 66. The average age is 66. Azt gondolom, hogy ez a 68 because éves it should be somewhere around 70 plus, 75, 78, something like that. Because the average age, life expectancy in Japan is around 80 plus. Japánban 82, 83, somewhere around that. Az átlag életkor. And in America it's around 76, 77, 78. Amerikában ez 75, most of the European 78. countries, if I remember right, it's around 75 plus. Európában ez 70 év fölött egy my thinking is, till the age of 60 we can live healthy, right? Azt gondolom, hogy 80 éves korunkig élhetünk. So for that, we have to do the basic work, Good food, jó táplálkozással, good oxygen, good water, good thinking. Magas oxigén If everything is right, okay, fine, you live up to 80. Tehát megfelelő gondolkodással, magas oxigén szinten, megfelelő tápanyagokkal 80 éves korunkig simán élhetünk. My mother is 80. Az én édesanyám 80 éves. I don't know whether I will live.
I'm not sure. Nem tudom, hogy én meddig fogok élni, vagy ő meddig fog élni. And she's taking Ganoderma for the past 7 years. Az elmúlt 7 éve kezdte el a Ganoderma fogyasztását. Right? So my thinking is, looking at young people getting heart attack, young people getting cancer. Why do they get it? They neglect the health. They insult the health. Én gyakran elgondolkozom azon, amikor ugye fiataloknál is, fiatal gyermekeknél is látom, hogy daganatos betegek lesznek, So when you consume, kapnak, igen. when you consume Ganoderma, you postpone the aging process, you postpone the disease process. Amikor Ganodermát fogyasztunk, akkor ezáltal kitoljuk az öregedésnek a folyamatát. You don't want to be sick, you can't afford to be sick because treatment costs a lot of money. Nem engedhetjük meg magunknak, hogy betegek legyünk, hiszen a betegségeknek a kezelése sok pénzbe kerül. And when you are sick in the old age, your children, they do not want you. They do not want you. They want you to die. That is my experience. I don't know how it is here. Even with a strong family bondage in India, it's very difficult nowadays for the children to take care of their parents. És manapság sajnos azt látjuk, hogy nagyon sok gyermek számára, tehát amikor a szülők ugye beteggé válnak, inkább meg akarnak szabadulni a szülőktől, tehát hogy nem egyszerűen nincs kapacitása az embernek arra, hogy gondoskodjon a szüleiről. Ezt látom én Indiában sajnos sokszor. So definitely, all of us, we want to live healthy, and one of the, the problem is, we have excessive free radical production in our body because of unhealthy diet, and we need powerful antioxidant like Ganoderma to protect our aging, to postpone the aging process and protect our health. Tehát nagyon gyakran ugye a táplálékainkban, a vízben nagyon sok szabadgyök található, és hogy ki kell, hogy toljuk a Ganoderma fogyasztásával az öregedésnek a folyamatát. See, the American Heart Association recommends regular intake of antioxidants in the form of fruits, vegetables. But what we get in terms of antioxidants in fruit and vegetables is around 200 units or 400 units, whereas Ganoderma, it gives 23,000 units of, the antioxidant effect. Very powerful. Az amerikai táplálkozás tudományi szervezet ajánlja azt, hogy antioxidánsokat fogyasszunk, 200-300-400 egységnyi antioxidást, amit ugye a zöldségekből, gyümölcsökből tudnánk nyerni. Tehát láthatjuk, hogy a Ganodermában mennyi antioxidáns van. So better we take Ganoderma and protect our health, right? Tehát akkor járunk legjobban, hogyha Ganodermát fogyasztunk, és ezáltal védjük and az free egészségünket. radicals, now they have been associated with as a cause for cancer. Excessive production of free radicals, they can lead to cancer. Now the cancer is a deadly disease, and it occupies the third major killer, right? És amikor a szabadgyökök elszabadulnak, tehát a szabadgyököknek a száma megnő a szervezetünkben, ez daganatos betegségekhez vezethet. Ez a harmadik leggyakoribb halálok. And when you are able to eliminate the free radicals, your chances of getting cancer is also reduced. Because after the age of 70, 1 in 3 will get cancer. After 70 years of age, 1 person out of 3 will get cancer. That's the statistics today. Tehát, hogyha sikerül a szabadgyököknek a számát visszaszorítani a Ganoderma fogyasztása által, akkor ugye a daganatos betegségek előfordulását is csökkenthetjük, hiszen 80 éves kor fölött minden harmadik ember daganattól szenved. And especially, the men, we tend to get prostatic cancer, but luckily it's a very, very slow growing cancer. And in women, there is a high incidence of breast cancer, cervical cancer. A férfiak esetében sajnos a prostata ráknak az előfordulása az elég jellemző, szerencsére ez nagyon lassan terjed. A nők esetében pedig a mellrák az, ami egy jelentős daganatfajta. Today, the message is, the scientific information is, cancer can be prevented. Ma a tudományos életben ez az egyik fő üzenet, hogy magát a daganatot megelőzhetjük. So since Ganoderma is a powerful antioxidant, it can
prevent cancer. It can play a major role in the prevention of cancer. Mivel a Ganoderma segít abban, hogy a szabadgyököket eltávolítsuk, egy antioxidáns segíthet abban, hogy a daganatos betegséget is megelőzzük. So Ganoderma is the most powerful antioxidant known to the scientific world, and when you consume Ganoderma, it's for prevention of many diseases. A tudományos világ a Ganodermát tartja a leghatásosabb antioxidáns anyagnak, és hogy daganatos betegséget is megelőzhetünk. Tehát a betegségeket erőteljesen megelőzhetjük általa. So the first benefit was that antioxidant effect, and the second, the benefit, how it can protect our health, is by increasing the immunity. Ganoderma is a very powerful immunomodulator. Tehát láttuk, eddig ugye az antioxidáns hatásáról beszéltünk a Ganodermának, a másik legfontosabb az immunmodulátor szerepe, ami szintén rendkívül jelentős. The polysaccharide and the ganoderic acid fractions present in Ganoderma, they have the highest immunomodulating effect or immunostimulating effect. A Ganodermában található poliszacharid és a ganodermikus savnak rendkívül erőteljes hatása van. Ez ugye növeli az interleukin szintet. So it increases interleukin 1 and 2 and interferon, which are very, very important for our immunity. Növeli az interleukin 1 és 2 és az interferon szintet, ami nagyon fontos az immunrendszerünk megerősítésében. And we have two types of immune mechanisms. One is the humoral, that's the blood-related immunity, and the cell-mediated immunity. And both the immune processes Ganoderma can stimulate. Kettőféle módon lehet, ugye az immunrendszer kettőféle módon, az egyik ugye a vérhez kapcsolódóan, can you go back? Yeah. A vérhez kapcsolódóan, a másik pedig ugye a szöveteknek a szintjén dolgozó immunrendszer. And especially, immunity is very important in children, and a lot of children, because they die because of infective diseases, especially bacterial and viral infections. And for them, to have good general immunity and specific immunity is important. That's why we vaccinate our children, and the general immunity is very, very critical, because many children, they contract a lot of infective diseases. Tehát az immunrendszernek különösen gyerekeknél van nagy jelentősége, ugye van az általános és a specifikus immunrendszer, ugye védőoltásokat is kapnak a gyerekek, hogy megakadályozzuk a különböző baktériumok és vírusoknak a támadását. And according to WHO, in a single day, every day about 40,000 children die all over the world, 40,000. And India's contribution, it's 10,000 every day. A lot of children die, 40,000 a day. We can't afford to lose our children, allow our children to die. A világon naponta 40 000 gyermek hal meg, ebből 10 000-en halnak meg Indiában, tehát nem hagyhatjuk azt, hogy ilyen sokan meghaljanak. This information is according to WHO, World Health Organization. Ezt a WHO világszervezetnek a statisztikája. A lot of children die because of lack of nutrition, lack of food, and lack of immunity. Nagyon-nagyon sok gyermek hal meg, amiatt, hogy nincsen elegendő táplálék, a tápanyaga, és az immunrendszere nem elég erős. That is why, all over the world, people have started, raising funds for, fighting poverty, starvation, and we are, in the other side, we are in luxury. But according to WHO, 1 billion people are hungry. They don't have 1 square meal a day. 1 billion out of 7 billion, 1 billion people are hungry. That means, we are allowing a lot of our children and young mothers, nursing mothers to die. This is the WHO statistics.
Egy WHO statisztikát szeretne említeni. A világon ugye 7 milliárd emberből 1 milliárd éhezik, és ugye nagyon sok alapítvány működik, ami pontosan azt célozza meg, hogy segítse, hogy ezeket az embereket kiemelni a szegénységből, és hogy táplálékhoz jussanak. Nagyon gyakran előfordul az, hogy nem csak gyermekek szenvednek ugye az éhségtől, hanem gyermekeiket tápláló anyák is. The most powerful immunostimulator is the mother's milk. Next to the mother's milk, Ganoderma is the most powerful immune stimulator. Az immunrendszer megerősítésében, hogy az anyatejnek van nagyon jelentős szerepe, és az anyatej mellett a Ganoderma a másik ilyen anyag, ami rendkívül erőteljes immunerősítő hatással rendelkezik. So by giving Ganoderma to children, we can improve the immunity. That is why Dr. Lim has come out with a very powerful product, Kokozi, that is meant for children. Anybody can drink that Kokozi, irrespective of the age, but that product, you know, it's specially designed for children because the Ganoderma is a very powerful immunomodulator. It stimulates your immune system. And when you give Ganoderma, Kokozi to children, you know, they never get cold or cough or anything. They are fine. Hogyha a gyermekeknek az immunrendszerét szeretnék megerősíteni, ezt is ugye a Ganodermával tehetjük. Pontosan ezért fejlesztette ki dr. Lim a Kokozi nevezetű ugye forró csokit Ganodermával, mert ezáltal megerősítjük a gyermekek immunrendszerét, például sokkal nehezebben kapnak el betegségeket, megfázást, tehát a Kokozi segítségével. And recently I had been to Kenya and Ethiopia. You know, there, you know, we are allowing our lot of children to die because of poverty. Kenyában, Etiópiában nagyon-nagyon sok gyermek meghal szegénység következtében. And there for nutrition, you know, one of the project is to give this spirulina in their, you know, gruel for the small children, women. És pontosan ezért jött létre ez a projekt, amikor fiatal gyermekeknek spirulinát adnak. And lot of voluntary agencies and governmental organizations and non-governmental organizations, they are supporting, you know, such projects all over the world, and especially Mr. Bill Gates, he has given all his money, 90 billion to charity, Bill Gates Foundation, 90 billion US dollar. Például Bill Gates is 90 millió dollárt adott jótékonyságra, de számos kormányzati és nem kormányzati szerv működik, akik ezeket az éhező gyermekeket támogatják. Actually, that money is to fight against malnutrition and, you know, natural calamities. Definitely, you and I will not give even 1% of our money, but what he had given is, you know, all his wealth, all his money to Bill Gates, Gates Belinda Foundation, you know, that's 90 billion US dollars. And even the second richest man, Warren Buffett, he has donated 50% of his wealth to such, you know, projects, especially for children and women. Bill Gatesnek a nevét említette, aki egy jelentős vagyonát, 90 millió dollárt adott ilyen célból, hogy támogassa ezeket az alultáplált szegény embereket, különösen gyermekeket, nőket. So my thinking is, you know, by promoting these simple products in DXN, either Kokozi or Spirulina, we are going to improve the health of so many hundreds and thousands of children and women. Tehát pontosan ezáltal, hogy a spirulinát és a kokozit is így ajánljuk, nagyon sok nőnek és gyermeknek az egészségéhez tudunk hozzájárulni. And that cannot be done by doctors, hospitals or drugs. És ezt sajnos nem tudják megtenni az orvosok, kórházak. It is only nutrition, nutrition, nutrition. And that spirulina is a very powerful product, food supplement which contains all the nutrition, especially the vitamins, minerals and trace elements. És ezt nem tehetjük meg másképpen, mint hogy tápanyagokat viszünk be a szervezetünkben. A spirulina ennek egy nagyon jó példája, ami vitaminokban és ásványanyagokban is rendkívül gazdag. Especially talking about children and women, you know, the malnutrition.
The undernutrition and anemia kills lot of women and young children. Különösen itt a gyermekekről és a nőkről beszélünk, akiknek az esetében azt látjuk, hogy nagyon sok esetben ugye a vérszegénység által nagyon sok nő és gyermek halálához vezethet az alultápláltságból fakadó vérszegénység. Ganoderma is also a very, as I said, it's a very powerful immunomodulator. There are a few diseases which are caused by abnormal immune mechanism. They are called as autoimmune disease, and Ganoderma will be able to address those diseases, especially diseases like rheumatoid arthritis. There are other diseases like systemic lupus erythematosus, polyarthritis, so many autoimmune diseases, and Ganoderma, being a very powerful immunomodulator, it modulates the immune system, and thereby it is able to control the diseases which are called as autoimmune diseases. A Ganodermának egy jelentős immunrendszer moduláló hatása van, ami a számos autoimmun betegség gyógyításában segíteni tud. By acting on the immunity, Ganoderma can help to kill the cancer cells. That's one of the the effect of Ganoderma, which is able to act as an anti-cancer agent. By acting on the immunity. Our immune system can identify the cancer cells and kill those cancer cells. Cancer cells are abnormal cells. We'll come to that little later. Pontosan azáltal, hogy az immunrendszert erősíti a Ganoderma, ezáltal képes megölni a rákos sejteket. Tehát egy szervezet természetesen megöli tulajdonképpen, ha megerősítjük az immunrendszerünket. So immunity, by increasing the immunity, Ganoderma can protect the health. That means no infection and no infective diseases. Tehát pontosan a fertőző betegségeket tudja azáltal a Ganoderma az életünkből eltávolítani. When you have a high level of immunity, you can resist especially the present viral infections like the bird flu. Recently we had an outbreak in India, the chikungunya viral infections, very distressing disease. A lot of people get arthritis, chronic arthritis because of the chikungunya, and we don't know, in the coming years, because of the viral mutation, we will be exposed to a lot of this very virulent strains of viruses, different kinds of viruses, and it's good that we must increase our immunity. Otherwise, we may not have drugs to kill those viruses or bacteria. So scientists have already warned that better you have a proper immunity and proper nutrition, because drugs are not going to help. A Ganodermának abban van rendkívül jelentős szerepe, hogy megerősíti az immunrendszerünket, tehát számos például vírus ellen annyira megerősödik a szervezetünk, hogy ugye meg tudjuk védeni magunkat. Például Indiában tört ki nemrégiben egy nagy ilyen vírusjárvány. Tehát az orvosok is arra figyelmeztetnek minket, hogy egyszerűen nem tudnak újabb és újabb gyógyszereket kitalálni a különféle vírusmutációkra, tehát gyakorlatilag az immunrendszerünket kell megerősíteni. So like plague, I mean, it was deadly about 100 years back or even 80 years back. Now some killer diseases, viral diseases, can come back in the coming years. So better we increase our immunity against such viral and bacterial illnesses. And we know that Ganoderma is a powerful immunomodulator, and you must consume Ganoderma so that you have a high level of immunity. A pestisnek a példáját említhetjük, ami ugye 80-100 éve hódító betegség volt, és ez most ugye újra is visszatér. Gyakorlatilag Ganoderma az, ami megerősíti az immunrendszerünket, és ezeket a betegségeket le tudjuk győzni. So the third powerful mechanism by which Ganoderma can protect our health is by acting on the
vascular system, that is on the blood vessels, and especially two components, that is adenosine and guanosine. There are two components present in Ganoderma which are powerful in improving the microcirculation. A harmadik terület, amihez elérkeztünk, a Ganodermának a gyógyhatását illetően, ez amit gyakorlatilag az ereink, az értágító hatása, ugye kettőféle, az adenozint említette, aminek egy ilyen vértágító hatású anyag. Blood flow is very, very important to every cell, every tissue, every organ. Ugye az előbb még említette a mikrokeringésnek a fontosságát, amit nagyon tud segíteni a Ganoderma, tehát ezáltal eljutnak a szöveteinkhez, sejtjeinkhez a különböző tápanyagok. Only through the blood the oxygen can be transferred, the nutrition can be transferred, and all the waste products can be taken back to liver and kidney for excretion. So blood flow is very, very critical for functioning of every tissue and organ as well as for our health. A vérkeringés által tud eljutni ugye az oxigén a sejtjeinkhez, és ezt állítja a tápanyagokat is, illetve a méreganyagokat is elviszi a szervezetünkből. In Ganoderma we have two powerful compounds. One is adenosine, other is guanosine, which will improve the blood circulation, especially the microcirculation, because adenosine and guanosine are powerful vasodilator and antiplatelet. And the blood has to pass through a very small, the capillaries, which is 1/100th of the thickness of the hair. A Ganodermában kettő erőteljes anyag található, az adenozin és a ganozin, ami a mikrokeringés, adenosine and ganozin has got important role in very, very thin, which is blood vessels which are 1/100th the thickness of the hair. But the previous part. Previous part, they are vasodilators. They dilate the blood vessels. Kitágítják az ereinket. And increase the blood flow. Megnövelik a vér áramlását. In the thin blood vessels, which are 1/100th the thickness of the hair. És ezek annyira olyan vékonyságú kis kapillárisok, mint ami a hajszálunknak tulajdonképpen a 100. része, tehát hogy tényleg nagyon szűk, keresztmetszetűek. Only if the blood flow happens in those thin vessels, the oxygen will be delivered from the red blood cells to the tissues, to every cell. The carbon dioxide will be taken back, and a lot of the transfer of nutrients will take place, and that is a place, the adenosine and guanosine is going to act, and those blood vessels are called as microcirculation. Tehát, hogy ezen a kis szűk keresztmetszetű kapillárisokon fog eljutni a szövetekhez az oxigén is, és az adenozin és a ganozin nevezett anyag is itt tud hatni, tehát hogy átadja a tápanyagokat a sejtjeinek is. So only if your vascular system, your microvasculature is healthy, blood flow is healthy, all your organs will function normally. Your brain, your heart, your liver, your kidney, your eye. So microcirculation is very, very critical, and this microcirculation will be taken care of by this adenosine and guanosine. Tehát, hogyha jól működik ez a mikrokeringésünk, akkor az adenozin és a ganozin is megfelelően tud hatni, és valamennyi szervünk, a szívünk, a májunk, tehát valamennyi szervünk jól fog működni. So when there is good blood flow, that means good oxygen, good nutrition for all the cells, and that is translated into health, that is organ function, because especially in the old age we need proper blood circulation. Tehát amikor gyakorlatilag rendben van a keringésünk, a mikrokeringésünk, jól működnek a szerveink, ezt le is fordíthatnánk az egészség szóval, ezt jelenti az because egészségünket. Blood circulation is very, very vital.
Rendkívül very fontos, vital for our health. életfontosságú a jó vérkeringés az egészségünkhöz. And there are no drugs which will improve the blood circulation from head to foot. És nincs még egy olyan is no drug. gyógyhatású anyag, ami tetőtől talpig segítene a megfelelő vérkeringésben. Except, there are few drugs which can improve the blood circulation to the heart, nitrates, or some drugs for your brain. Vannak olyan gyógyhatású anyagok, amik segítenek abban, hogy például a szívünkben vagy az agyunk megfelelő vérkeringéshez jusson. But your entire body requires proper blood flow. De az egész testünk számára szükséges a megfelelő vérkeringés. So we doctors, we have realized that very late, and only now we have realized that there are no drugs which can improve the blood circulation from head to foot, and we have come out to the fact that to improve the blood circulation, any physical activity is the best in terms of walking, swimming, cycling, jogging. So today we cardiologists, we promote saying that walking is the best medicine. Tehát mi orvosok is nagyon későn jöttünk arra rá, hogy nagyon fontos, hogy a vérkeringésünk rendben legyen tetőtől talpig, és hogy azt gondoljuk, hogy a testmozgás az egyik ilyen dolog, amivel nagyon elősegíthetjük az egészségünket, például a gyaloglás egy ilyen, ami rendkívül hatékony lehet. And now the American Heart Association recommends that, our European Heart Association for that matter, or British Heart Association, they say you walk daily for 45 minutes. Az amerikai és az európai szív társaság is azt javasolja, hogy naponta 45 percig gyalogoljunk, hetente 5-ször. And that will be translated into health. És ez az egészséget fogja számunkra jelenteni. Especially with reference to heart. Különös tekintettel a szívünkre. How can it do that? How can you, improve your heart's health, because heart also requires adequate blood supply, good oxygen, good nutrition, because heart is supplied by the coronary arteries, and normal blood flow should be there. There should not be any blocks. And when you walk, your output, the contractility to the heart increases, the output increases, and your blood circulation to the heart increases. Tehát a szívünk számára rendkívül fontos, hogy ugye a szívünket a koszorúér veszi körül, és hogy ez megfelelőképpen elegendő vért és oxigént tudjon eljuttatni a szívünkhöz. Tehát amikor fizikai aktivitásunk van, ez segít ebben. Heart has got a tremendous reserve capacity. That means, it can pump more blood if needed. A szívünknek van egy olyan tulajdonsága, hogy amikor szükséges, akkor képes a megfelelő mennyiségű vért pumpálni. Heart is a very powerful organ. It's God has created that the heart very strong and very dependable, and it never stops. A szívünk egy rendkívül fontos szervünk. Jóisten úgy teremtett meg minket, hogy egy rendkívül erős szervünk. Most dependable organ in the body. Az egyik legfontosabb szervünk, amitől függ a testünknek a működése. Every organ can fail, but heart, it is last to fail. It's last to faith. Yeah, in the last, when every organ is dead, then only the heart stops. Igen, tehát hogy ez az egyik olyan szervünk, ami leglényegesebb, a többi, tehát hogy ez nem állhat meg, a többi szervünkkel lehetnek fennakadások, de szívünk, ez az utolsó, ami megállhat. So God has created the heart like that. It's a very powerful, dependable pump. And tehát ez egy rendkívül erőteljes hatású pumpája a szervezetünknek, ez egy nagyon fontos, nélkülözhetetlen. Most dependable, man-made machine is the aircraft engine, the Rolls-Royce engine. The most dependable man-made machine, Rolls-Royce engine, aircraft engine. Because it can work for 14 hours non-stop, transatlantic, right?
Enélkül nem tudunk létezni, ezt egy ilyen Rolls-Royce motorhoz hasonlítja, ami 40 órán keresztül And I was képes told, működni. the aircraft has to be, always, kept flying. Otherwise, when it is down, Hogyha ez a gets motor into megáll, problems. akkor tulajdonképpen lezuhanunk, és nem tudunk tovább működni. Tehát ez a Rolls-Royce So motor like that, működik. heart cannot rest. It has to pump. Tehát a szívünk nem állhat meg dobogni, tehát enélkül nem tudunk létezni. And how many times it pumps in your lifetime? 3 billion times. 3 billion times it pumps. Életünkben 3000 milliárdszor húzódik össze a szívünk, annyit dobban. So the blood supply is very critical for the heart, and also the oxygen and the nutrition, and the adenosine and guanosine present in Ganoderma, they can increase the microcirculation. And I said that heart has got a tremendous reserve. When you are sitting, the heart pumps around 4 liters of blood every minute. 4 liters of blood every minute. Tehát rendkívül fontos, hogy a szívünket ellássuk megfelelő mennyiségű vérrel, oxigénnel, és ebben az adenozin tud segíteni. Amíg itt ülünk, percenként 4 liter? 4 liters of blood. 4 liternyi vér. Every minute. Minden percben 4 liternyi vér megy keresztül a szívünkön. So when there is a demand to pump more blood when you walk, when you cycle, when you swim, the heart can pump more blood. That means 6 liters, 8 liters, 10 liters. And heart has got the unique capacity of large reserve that it can pump 30 liters of blood every minute, 30. Tehát amikor például úszunk, futunk, akkor képes ez a mennyiség megemelkedni, akár 6 literre is, de tulajdonképpen ha nagyon nagy szükség van, akkor akár 30 liter percenként is lehet ennek a mennyiség, ami átfolyik a szívünkön. So who will require that kind of output from the heart? 30 liters, 30 liters. Athletes, if they want to do 1,500 meters or the long distance running, like what the Kenyans do, or they have to have the tremendous stamina, and they have to train their heart, training the heart. Amikor egy nagyobb erőfeszítésnek van kitéve, tehát például 1500 métert akarunk futni, vagy például gondoljunk a kenyai futókra, hogy hozzá kell szoktatni a szervezetüket ahhoz, hogy egy nagyobb mennyiségű vért pumpáljon a szív. So you must understand, heart is a very, very powerful organ, dependable organ, and that organ requires adequate oxygen, adequate nutrition, and Ganoderma, by having adenosine and guanosine, can give more blood supply to the heart as well as to all the organs in the body, including your brain, heart, liver and kidney, eyes. Tehát a szívünk egy rendkívül fontos szervünk, ami nélkül ugye nem tudunk létezni, és megfelelő mennyiségű vérhez és tápanyaghoz kell, hogy jusson, amit ugye Ganoderma tud segíteni ebben, hogy ez megtörténjen. So I see a lot of people walking and jogging here. How many of you walk every day? Nagyon sok embert láttam itt, How many of you walk for 45 minutes every day? Akik futnak, joggingolnak. Every day, 45 minutes, at least 5 days in a week. Gyalogol. Only few hands? Fut. Csak néhányan? So if you want good health, walk, walk, walk. Azt tanácsolja, hogy ha megtehetjük, akkor csak gyalogoljunk, gyalogoljunk. Ne gyógyszereket szedjünk. Right? If you require drugs, your doctor is going to give, but walk. Walking is the best medicine, and walking is translated into health. A gyaloglás az egyik legjobb gyógyszer, ami lehet számunkra, ez pedig az egészséget jelenti számunkra. Here in Ganoderma, the powerful components are adenosine and guanosine. You don't get this guanosine and adenosine in your daily diet. In your bread, or in your spaghetti, or in your rice, or your chicken, or your beef or pork. A Ganodermában az adenozin és a ganozin a két nagyon fontos anyag, és ezt vagy táplálékkal, például rizssel, csirkével, marhahússal nem tudjuk bevinni a szervezetünkbe. Okay, you get carbohydrates, you get proteins, you get fats, essential fats, Tehát különféle some vitamins, some minerals, but to
add up to the, the vitamins and minerals, don't forget that spirulina. Spirulina is very powerful because it has those micronutrients. Micronutrients means vitamins, minerals and trace elements. A spirulina az egyik ilyen anyag, ami által ezeket a mikrotápanyagokat be tudjuk vinni a szervezetünkbe. So today's concept is nutrition as medicine. Nutrition as medicine. Tehát az orvostudománynak ez egy majd nagyon fontos irányzata, hogy a tápanyagok által gyógyítás. A book written by a doctor. He is an MD, physician in United States. Van egy amerikai orvos, aki egy könyvet írt erről. And he writes about how this lack of micronutrients can kill a person, can lead to many diseases. So micronutrients are very, very important, and spirulina gives all the micronutrition. Ebben a könyvben ez az Apart from orvos high amount of proteins. A mikrotápanyagoknak a fontosságáról írt, és a spirulinában mindezeket megtalálhatjuk. Just looking healthy or being little obese doesn't mean that he has got health. No, he may be lacking in micronutrients. Tehát azért, mert valaki jól néz ki, vagy egy picit túlsúlyos, ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy egészséges. Ganoderma has got this adenosine and guanosine ez a tápanyag. To improve the blood circulation, especially the microcirculation, which you are not going to get in your daily diet. A Ganoderma pontosan ezért Daily fontos, food. mert ezeket a mikrotápanyagokat el tudja juttatni, és naponta be tudjuk vinni a szervezetünkbe, amit amúgy a táplálékunkkal nem tudnánk bevinni. So far, I have covered the first part, that is how Ganoderma is going to help you in maintaining the health. Eddig arról beszéltem, hogy a Ganoderma hogyan tud segíteni abban, hogy az egészségünket megőrizhessük. These three powerful effects, the antioxidant effect, the immunomodulating effect and the vasodilating effect, they are all very unique to Ganoderma and they are powerful effects of Ganoderma. Eddig a háromféle hatásáról beszéltem a Ganodermának, az antioxidáns, az immunmoduláns és az értágító hatásáról, ami nagyon egyedülállóan a Ganodermának van meg, és nagyon rendkívül erőteljes hatású. As I mentioned earlier, everyone requires health. All these 7 billion people, they require health. De korábban erről már beszéltem, hogy valamennyiünk számára fontos az egészség, a Földön élő 7 milliárd ember számára, valamennyiünk számára fontos. But unfortunately, only 2% of the people, they focus on health. They eat good diet, they sleep well, they have clean air, clean food, clean water, clean habits, so that they are healthy. De sajnos az embereknek a 2%-a számára fontos csak az, hogy vigyázzanak az egészségükre, hogy olyan tisztaságú vizet igyanak, hogy bevigyék azokat a tápanyagokat a szervezetükbe, amire szükségünk van. So our primary duty as DXN members is to promote health. Számunkra, mint DXN tagok számára, ez egy elsődleges kötelesség, hogy az egészség fontosságára felhívjuk a figyelmet. And we are going to promote DXN products to healthy people. Mi tehát a DXN termékeket egészséges emberek számára ismertetjük meg. And it is also true that when you promote these products to healthy people, they are going to ask you a question: I'm healthy, why the hell I should take DXN products? De amikor egészséges emberek számára mutatjuk meg ezeket a termékeket, meg fogják tőlünk kérdezni, hogy miért kellene nekünk Ganodermát fogyasztanunk. But you should be able to tell them, look, just mere absence of disease is not health. You need good nutrition. You need good, the medicinal benefits of Ganoderma. You need to protect yourself. De azt is el kell ilyenkor mondanunk, rá kell mutatnunk arra, hogy azért, mert nem vagy beteg, ez nem jelenti azt, hogy egészséges vagy. So along with your szükséges, hogy megfelelő tápanyagokat vigyél be a szervezetedbe. Along with your food, you take the nutritional supplements where spirulina is going to give a lot of vitamins and trace elements and good high amount of protein and
other vitamins, and also De fontos az is, hogy ugye az étkezésünk mellett vigyünk be a szervezetünkbe, például a spirulínát említhetnénk, olyan tápanyagokat, amik segítik, hogy megfelelő mennyiségű fehérje, ásványi anyagok, vitaminok kerüljenek a szervezetünkbe. and also Ganoderma, when you take daily, then you are going to protect your health. És hogyha naponta fogyasztjuk a ganodermát, akkor az egészségünket is meg fogjuk őrizni. It's very difficult to promote, DXN products to your family members or your friends. They will say that I'm healthy. I don't have to take. But Nagyon nehéz bemutatnunk a ganodermát a barátainknak, családtagjainknak, mert azt mondhatják, hogy figyelj, egészséges vagyok. so because most of us think, this has medicinal benefits only meant for people with disease or sick people. It is not so. Mert azt gondolhatják, hogy ezek a termékek, ezek beteg emberek számára vannak. Sick people are going to take medications, and along with the medications, if they are able to take Ganoderma, they will have the additional benefits. I think my second part, let me talk about it, because this I went little elaborate because since most of you are members of DXN, you should know scientifically why when talking to somebody, you should give this information and why one should take Ganoderma and how it is going to act on protecting the health. Tehát a betegek számára nagyon hasznos lehet az, hogyha a gyógyszereik mellett még a ganodermát is fogyasztják, illetve ezeket a termékeket, de arra is képesnek kell lennünk, és arról szeretnénk beszélni meg, hogy hogyan tudjuk az egészségünket megőrizni.